A pályázati pénzből kiépített városi kerékpárúttal kapcsolatban született fontos döntés a szekszárdi közgyűlés gazdasági és városfejlesztési bizottságának csütörtök délutáni ülésén. A bicikli szakasz a Szent István tértől a megyei önkormányzattól indulhat majd, és a Bor utca végében lehet a befejezése. A tervek között mások mellett egy körforgalom kialakítása is szerepel a Szent László, a Rákóczi és a Széchenyi utcák kereszteződésében. Oda a Vosinszki lakótelep mellett elhaladva lehet majd két keréken eljutni. Emellett 150 biciklitárolót és két szervízt is kialakítanak a nyomvonalon. A beruházás 3 ütemben valósulhat meg, most ahhoz, hogy a tervezés folyamata tovább haladhasson, ki kellett választani a majdani műszaki ellenőrzést végző vállalkozást. A feladatra a legjobb árajánlatot, amihez 2 millió forint önerő is szükséges, egy helyi cég adta be. A közbeszerzésen a beérkezett ajánlatok meghaladják azt az összeget, ami a pályázatban rendelkezésre áll, mint maximális forrás, és ezért mindegy 2,1 millió forinttal a városnak a költségvetéséből ki kellett ezt a forrást egészíteni. Idén kifizetés nem fog történni, nyilván ez a kifizetés akkor fog jelentkezni, amikor a pályázat elindul, és a megvalósulásnak az ellenőrzésére szól. A bizottság tagjai a már felújított Baka István általános iskolával kapcsolatban is határozatot hoztak. A hónapokkal ezelőtt lezárult beruházás legnagyobb részét egy kormányzati pályázatból finanszírozta az önkormányzat. Az elmúlt hetekben az elszámolásra is sor került, az ellenőrző hatóság viszont úgy döntött, egy ajtó felújítását és beépítését nem fizeti ki. Ezzel kapcsolatban egyhangulag igennel szavaztak a bizottság tagjai, vagyis az önkormányzat vállalja a munkálatok költségeit. Ez egy 122 ezer forintos történet volt, amit jobbá kellett hagynunk, önerő biztosítását kellett ehhez megadnunk. A rendkívüli bizottsági ülés összehívására azért volt szükség, mert a meghozott döntések határidőhöz voltak kötve. Szekszárd közgyűlése várhatóan jövő héten ül majd össze.